Az atomreaktorok Európa szerte többek között Franciaországban, Finnországban, Svédországban, Angliában és Magyarországon a villamosenergia fogyasztást átlagosan 25%-ban fedezik. Helyenként, ahogy Magyarországon is, van olyan év, amikor a villamosenergia felét az atomerőmű adja. Ezekből az atomerőművekből eddig a világon 390 000 tonna kiégett fűtőelem került ki. Ebből 40-70 tonna évente Magyarországon, amelynek az elhelyezéséről az 1990-es évek végéig először a Szovjetunió, majd Oroszország gondoskodott. Azonban 1998 óta a paksi atomerőműben egy átmeneti tárolóban tartják őket. A kiégett fűtőanyagok hosszú távú elhelyezése minden országnak problémát okoz jelenleg. A világon nincs működő, még geológiai tároló a nagy aktivitású radioaktív hulladékokra. Tehát eddig vagy pihentetik, vagy éppen feldolgozás alatt van, vagy valami köztes megoldást próbálnak kitalálni. Hiszen a feladat nagyon bonyolult. Egyrészt nehéz a mély geológiai tároló kialakítására alkalmas kőzeteket találni, illetve a társadalmi elfogadottság és a több százezer éven keresztül biztonságot garantáló technológia megtalálása is nagy feladat. Így a mély geológiai tárolók használata csupán még a tervekben létezik. A legközelebb a finnek meg a svédek vannak, tehát ők azt tervezik, hogy 3 év múlva már engedélyt kapnak az első lerakónak a megnyitására, de jelenleg működő nincs a világon. Magyarországon a Nyugat-Mecsekben található egy olyan geológiai formáció, ahol a megfelelő társadalmi támogatottsággal a következő évtizedekben ki lehet alakítani egy mély geológiai tárolót. Miután a kiégett fűtőelemeket itt több százezer évre kell biztonságosan elhelyezni, a kutatók, így Fábián Margit és csapata is egy olyan technológiát próbálnak keresni, amellyel biztonságosan tárolhatók a sugárzó anyagok. Egy igen ígéretes technológia a Matrix üveg. Ennek során ennek a továbbfejlesztésével, a kiégett fűtőanyagok üvegbe olvasztásával, csupán 5 összetevő felhasználásával 40 tömegszázaléknyi radioaktív hulladékot sikerült stabilizálniuk a magyar kutatóknak. És hogy miből is áll ez a különleges üveg? Szilícium-dioxid, ami elég közönséges alapanyag, boroxid, ami 10-es bort tartalmaz, van benne nátriumoxid, báriumoxid, és cirkoniumoxid a legfontosabb, ami ugye az üvegszerűséget biztosítja, tehát az amorf szerkezet kialakulásért felelős, hogy ne kristályos anyagot kapjunk. Ezeknek az egyszerű anyagoknak a megolvasztásával érik el azt az amorf, de szilárd mátrix üvegállapotot a kutatók, amelyben az eddigi mérések alapján biztonságosan tudják tárolni a sugárzó anyagokat. De miért jobb az üveg tárolásra, mint a kristályos anyagok vagy a cement? Azért jobb, mert egy rendezetlen szerkezettel rendelkezik, tehát sokkal több az a potenciális hely, ahova a radionuklidok be tudnak ülni. A kristályos szerkezettel ellentétben, ahol jól meghatározott helye van minden atomnak, ott kevesebb valószínűséggel tud nagy tömegszázalékú radionuklid beépülni. Az üvegbe ráadásul atomi szinten, tehát kémiai kötésekkel épül be a sugárzóanyag, amely a kutatók szerint biztonságossá teszi a tárolását a mély geológiai tárolókban. Hiszen az esetleges talajvíz sokkal nehezebben tudja kimosni, ha áthatol az ezt megelőző védelmi falakon. A Matrix üvegek stabilitását már évek óta vizsgálják az ELKH Energiatudományi Kutatóközpontjában. A kutatók azt mondják, ha szerkezeti átalakulás menne végbe a Matrix üvegben a sugárzóanyagok hatására, az az első években történne, tehát már látnák a nyomait. Így a laboratóriumi mérések alapján biztonságosnak mondható a technológia. Ez a különleges Matrix üveg egy bizonyos mértékű árnyékolást biztosít a radioaktív sugárzás ellen, ami azonban nem szabad, hogy megtévesszen minket. Azért ezek még sugárzó anyagok, tehát senki nem akarja azt mondani, hogy ha bezárjuk az üvegbe, betesszük a konténerbe, majd lerakjuk, akkor ott el lehet sétálni mellette, mert nem. Ezért is kell 600-800 méter mélyre elásni ezeket az anyagokat. Jelenleg több ezer kutató dolgozik a világon azon, hogy a kiégett fűtőelemek olyan biztonságosan legyenek tárolva, hogy még az unokáinknak és az ükunokáinknak se okozzanak gondot. A magyar csapat munkáját figyelve a remény pedig láthatóan megvan arra, hogy ez sikerüljön.